Hallod, és mit szóltál most ehhez a világ végéhez 21-én? Hogy vége volt a világnak? Meghosszabbították, lejárt a szerződés. Azt mennyire kapták meg most a licenciót? Licenciót? Hát, hogy mondjam, kétszer négyes, vagy négyszer négyes? Hát, mint egy négyes szoba, érted? Elférjünk, érted? A föld az ugyanolyan, mint egy négyes szoba, érted? Most nekem is olyan kertem van, volt nekem benne 17 sor krumpli. Abból 7 sor krumplit az a rovarok megfalták. Már úgy volt, beléptem a kertembe, megették rólam a csizmát. Olyan bogárok voltak, vasbogárok. No hát mondom, ez így nem jó lesz. Hát én a két 9 voltos batterit összetettem kertbe, ilyen lapos elemet, hajgumival, azóta a hajam azóta se tudom összefogni, mert a batterit használtam. Letettem, hát megittam, hogy 2 házi pályánkát. Hát egy bogár ül lába keresztbe, fogta a levelet, a krumpli bogár, és nyugodtan kaját. Meglátott engem az auva, gyere már fiam, azt bújjunk el, azt csukjunk az ajtót, mert jön apátok részegen. Igaz, hogy januártól mondol le a cigarettáról, meg az italról? Hát én már nem is hiszok, én csak nyelek. Tedd el magadnak, te fiú. Nekem? Hát azt nem, már hónapra is kell valami. Az is igaz, hát akkor áldás, békesség is neked is nyeljen meg a hajad. Szóval szíván, most vergődtem, ne? No. Hát bejöttem, érted, Helmecre, érted, de hát már itt a fiúkkal, érted, a fiúkkal muszáj nyilatkozni, mert... Ez a mankó minek neked? Ezt hozom be eladni. Elárverezni, mert ez a mankó, ez még én nagyapámnak a nagyapjáé volt, az meg régen a kalocsai háborúba esett el. Hát ilyen az élet, fiú. Sok mindenen átmentem. Már halászájából nincsán jövök vissza, megadnak kamatpénzt. Más világon is kivettem Erste vastag betétkamattal Cofidis hitelt. A Cofidis hitelt kivettem, a hitel megvan, de a vastag betét már nincs. Gyufátok, nincs valamelyik srácok, nálam. Providentben már megadtad a kölcsönt? Megadtam. Providentnak mentem 17 000 euróval. De a feleségemet lenyírtam, beadtam róla a gyapjút Vajánba szövőgyárba. Azóta bárát nem is tartok. Most meg szegény feleségemet 4600 volt, magához kapta, hál' Istennek le is kapogom. Több mint egy fél óráig rázta az ár, meg néztem Pataki Zitát, meg Agner Szilárdot az időjárást. Eljön hozzám a zsaru, azt mondja nekem, jó napot kívánok, az a fiatalember. Hát a maga feleségét 4800 volt rázi már több mint egy fél órája. Maga meg az időjárást néz. Hát mondom, tetszik tudni, mondom, főnök úr, azért már nagy után leleüttem, mondom, meg tessék, mondom, megduplázna 4800 voltot. Mondom, mert a feleségem prototíp Terminator Skyletből van. Hát már most hál' Istennek, mondom, jobban is tud breakálni, mint Michael Jackson, olyan járása van azóta. De semmi baja? Semmi baja, és most már még okosabb, mint volt. Most ez a baj. Idáig is okos volt nekem, de most meg már ezért fenyegetőznek a tudósok, mert most már okosabb, mint az egész világ. Tudós, okosabb az okosabbnál, most meg ezért nem bírok vele, mert tőlem is okosabb. Igaz, nem sokkal, olyan 8 fokkal, no, de ha megiszok 3 felett, okosabb vagyok. Mert egy fél az vagy 12 is, hát 22, 48 promil majdnem. Ha megkeverjünk Borovicskával. Egy pillanatban gyújtok rajta a polgármesterben. Benne vagyok az Az új évet hogy fogod köszönteni? 2 kézzel. Én átölelem az új évet, én már gyerekkoromban fel voltam készülve. Mindenre, most már azóta is. Kicsi voltam, 6 hónapos, 4 hónapos lettem csak. 4 hónapos.
De anyu nem is tudta, hogy én megvautam. Mert én reggel korán anyut kejtöttem, mentöttem a kávét, megraktam a tüzet. Bizony, ilyen bütang srác voltam. Már kicsikeit én is hülyedek, mint a Titanic lefele, mert ugye nekem is vannak problémák, érted? Még fel kell menni Kanadába meg is az ismeretlen vírust megállítani. Mert már a gorillák, már a majmok egymást püfölik az erdőbe. Már a kétmázsás gorilla, a kis csimpájzot tegnap felpofott az apja volt nálam tegnap. Problémák vannak az őserdőben. Hát ugye 24 évvel ezelőtt Tarzán meghalt. Tarzán. Voltam is a temetésre, hát jött a nagyapja Laci bácsi. Valamikor fonta a kosár. Leszeruszoltam, mert beszélgettem mindennen. Hát jön egy hatalmas gorilla. Lehajolt így, megfogott engem a kezébe, felvett. Ilyen könnyeket hullajtott, 48-as könnyeket hullajtott a gorilla. De a kis spanyol gitár ott volt nálad? Meg, azt mondja nekem, te vagy Zolikám, mondom, igen, azt mondja, apád nem is volt idegenyen. Hát ugye, mert mink azt mondják sokan, hogy mink a majmoktól származzunk, igaz, hogy már mink nem úgy menjünk, mint a majmok, mink már felállunk, csak a majmok nem használtak ezt a, hogy is, szevaszkom, hogy mondják azt a név. Kozmodixot nem használtak a majmok. Hát azért a majmok görben járnak, úgyhogy muszáj nekem ezt érteni a srácoknak, mindenkinek elmagyarázni, a majmok azért járnak így, mert nem használták a kozmodixet. Igen. És az anakondával, amikor összekaptál? 3 napig köbdösödtünk. Az anakonda így megállt velem szembe, az ősárdem, és köbdösött. Én is leköptem, ő is visszaköpött. 3 napig, teljes 3 napig köbdösödtünk. Ő is kifáradt, én is kifáradtam. Utána a farkával a pofon vágott engemet. Mondom, hát ha te így, akkor nekem is van farkam. Benyújtam az enyémét. Úgyhogy utána az ősárdében nem tudtam már merre szaladni, mondom, most merre szaladjak, Bacskának vagy Keresztúrnak. Egy ismeretlen szigeten. Úgy szaladtam fel egy tölgyfára, vagy micsoda dinnyefára. Még jó jártam, hogy a körzeti orvosom kiírta nekem ezt a diklofenátot. Abból bevettem a 17 szenet, rá egy Red Bulldot, Red Bull szárnyakat, úgy mentem a Marsbolygaura fel. Ott láttam egy doboz marsot, rá is gyújtottam rögtön. Ott volt egy zöld gomba a fejüdön, fent a bolygón meg egy kék. Megnyomtam a kéket, tudod, hol kötöttem ki? Palágyi doktor úrnál. Hát úgy, hogy a jövő héten is, hogyha jó idő lesz, akkor jövő héten is fogok tudni nyilatkozni, mert én nekem még máma meg kell halni. Már a halál azt mondtam, a fél 5-re legyek itt, a busz megállna. A fél 5-re 6 órára legyek kint, no. Mert lehet, hogy ő is fog késni, mert neki is van, ugye még el kell intézni a Gaudézián a lakás, a földet, hány hektár, mert neki is munkája, nem csak nekünk. Hát úgyhogy, uram, jövő héten lesz még nyilatkozás, köszönöm szépen az együttműködést. A boldogság csókoljon homlokon. Homlokon, cimborám. Az élet, sose felejtsd el, hogy az élet nem gyerekjáték. Nem inkább még én is gyerek volnám. Hát köszönjük szépen ezt a riportot. Az idei megyen, bizony. Hát már én is 475 éves vagyok. Vigyázz magadra. Kassán a régi templomot kifette le. Én. De igaz, 3 napon belül megcsináltam. Bizony. Mivel fetted le? Hát már mikor én fettem, én alá tettem ezt a framikoi zsírt. Azóta nem válik fel. És ezért a tudósok haragusznak rám, hogy én hogy okosabb vagyok, mint ti. Na hát akkor köszönjük szépen. Hát jövő héten is, uram, lesz még folytatás. Vigyázz magadra, hogy az új évet éld meg akkor. Igen. Na. Hát nekem már 4 év le van ülve. Na köszönjük, viszontlátás. Ez egy év, nem új év. Hát én már 4 év.